Good morning. Jó reggelt! And thank you for this opportunity to be with you and to share some of my thoughts with you. Nagyon köszönöm ezt a lehetőséget erre, hogy itt lehetek és hogy bizonyos gondolataimat megoszthatom veletek. Before the elected chapter, which is a celebration for every fraternity. A választó Káptalan előtt, amely ünnep minden közösség számára. So we are gathered here at your national chapter. Az országos káptalanotokra jöttünk most össze. To choose the members of your national council. Hogy megválasszuk az országos tanácsadók tagjait. As you already know, ahogyan tudjátok, these brothers and sisters will animate and guide your national fraternity in the next 3 years. Ezek a testvérek fogják buzdítani és irányítani a közösségeket a következő években. So, for example, whatever is going to happen in the Catholic Church in Hungary, the National Council and the Minister will represent all of you. Tehát ha bármi fog történni a Magyarországi Katolikus Egyházban, a ti miniszteretek és a tanácsotok fog benneteket képviselni. Or whatever happens at the international level. És ha nemzetközi szinten is vannak történések, ott is ugyanez a helyzet. The National Council will communicate, report, az országos tanács fog közvetíteni, beszámolni, or send representatives to the events. Vagy küldötteket küldeni a különféle rendezvényekre. I'm sure you will also expect them to send you information materials. Biztos vagyok benne, hogy arra is számítotok, hogy képzési anyagokat fognak küldeni nektek. Give you advices when necessary. Tanácsot adnak, ha szükséges. Or to promote both OFS and UFRA. És hogy népszerűsíteni fogják az FVR-t, a Ferences Világi Rendet és a Ferences ifjúságot is. Fraternity is one of the crucial elements of life in the OFS. A testvéri élet, a Ferences Világi Rendben való életnek az egyik alapvető eleme. As Jesus says, for where 2 or 3 meet in my name, I'm there among them. Ahogy Jézus is mondja, ahol 2-3-an összejöttek a nevemben, ott jelen vagyok. And since these words are from the Gospel, ezek a szavak a Szentírásból származnak. It is also what our founder, Saint Francis, wanted as well. Ez az, amit a mi alapítónk, Szent Ferenc atyánk is szeretett volna. And it is what the Church approved to us as a way of our life. És az egyház is ezt az életformát hagyta jóvá a mi számunkra. Therefore, we cannot stay isolated. Ezért nem maradhatunk elszigetelődve from the fraternity. Ettől a közösségtől, vagy a testvéri élettől. With no wish to contribute in any way. Tehát, hogy nem mindenképpen hozzá kell járulnunk ehhez bármilyen módon. Fraternity is a gift which helps us live our vocation better. A testvéri élet egy olyan ajándék, ami segít számunkra a hivatásunkat jobban megélni. But if we elect a council that will animate and guide, de hogyha megválasztjuk ezt a tanácsot, amely buzdítani és irányítani fog, does it mean that all other members can take a triennial leave? Ez olyan azt jelenti, hogy az összes többi tag 3 éves szabadságra vonulhat? I'm sure we all know the answer. Azt hiszem, hogy mindannyian tudjuk erre a választ. It is not all up to those elected. Nem minden a megválasztottakon múlik. In life of our fraternities, we cannot be only consumers. A közösségeink életében nem lehetünk csupán fogyasztók vagy felhasználók. To take what we like and when we like. Hogy úgy cselekedjünk, ahogy éppen nekünk tetszik, és amikor éppen tetszik. It is not fraternal or Christian. Ez sem nem testvéri, sem nem keresztény viselkedés.
For there is more happiness in giving than in receiving. Hiszen nagyobb boldogság adni, mint kapni. In that spirit, ebben a szellemben our general constitutions invite us to give something from us. Az általános konstitúciónk arra hívnak bennünket, hogy adjunk valamit. The brothers and sisters are co-responsible for the life of the fraternity to which they belong. Nem biztos, hogy pontosan idézem, tehát a testvérek kölcsönösen felelősek egymásért és azért a közösségért, amelyhez tartoznak. And for the OFS as the organic union of all fraternities throughout the world. És a Ferences Világi Rendért, amely a világ szerte egy kölcsönösen összetartozó közösség. The sense of co-responsibility of the members, a kölcsönös felelősség érzése, a tagok kölcsönös felelősségének érzése requires personal presence, személyes jelenlétet jelent, witness, prayer and active collaboration, tanúságtételt, imádságot és aktív munkát, együttműködést. In accordance with each one's situation and possible obligations, összhangban az adott helyzetekkel és a kötelezettségekkel, for the animation of the fraternity, a testvéri közösségek buzdítására és irányítására. And this is the only place in our general constitutions az általános konstitúcióban ez az egyetlen olyan hely, that use word require, amely azt a szót használja, hogy elvárja vagy kötelezi. This means that no matter of the existence of the council, azt jelenti, hogy függetlenül a tanács létezésétől, or who is elected in one term of office, illetve attól, hogy kit választanak éppen meg, we share the same responsibility for our fraternity. Ugyanazt a felelősséget vállaljuk a mi közösségünkért. We should be able to give our contribution in the way we can. Olyan módon kell hozzájárulnunk, ahogyan erre képesek vagyunk. To step in when necessary. Hogy lépjünk közbe, amikor szükséges. And I dare say, és vagy azt mondani, hogy even to step in when and where others are not willing to. És olyan helyeken is közbelépni vagy belépni, amikor mások éppen nem akarnak vagy nem tudnak. We can just look at the example of our teacher who said, például vehetjük a mi tanítónknak a példáját, aki azt mondta, for the Son of Man himself came not az emberfia számára, to be served but to serve. Vagy az emberfia, aki nem azért jött, hogy szolgálják, hanem hogy ő maga szolgálja. But this co-responsibility of all of us, ez a kölcsönös felelősségünk, still means that there should be a governing body. Ugyanakkor azt is jelenti, hogy kell, hogy legyen valamilyen irányító testület. A council that will bear a little more of the burden through a certain period of time. Egy olyan tanácsnak, amely egy bizonyos időre nagyobb felelősséget vállal, vagy kötöttséget, kötelezettséget. The ministers and councillors' task to lead is temporary. A miniszter vagy a minisztereknek és a tanácstagoknak a felelőssége ideiglenes, nem örökkévaló. The brothers and sisters, a testvérek, rejecting all ambition, akik visszautasítanak mindenféle ambíciót, should show love for the fraternity with a spirit of service. Should show love for the fraternity. Szeretetet kell mutatniuk a közösség számára. Prepared both to accept and to relinquish the office. Fel kell, hogy készüljenek, hogy elfogadják ezt a tisztséget. Hát megint nem szó szerint tudtam idézni. Also, our constitutions are very specific about the tasks of each office in the council. A konstitúciónk nagyon pontosan meghatározzák a feladatokat, az egyes tisztségekhez tartozó feladatokat. And of the entire council. És az egész tanácsnak a feladatait.
It is clear that each office has its specific duties. Minden tisztségnek a sajátos feladatköre van, vagy feladatkörrel rendelkezik. And that they will all do what's in their scope. És mindegyik tisztségviselő azt fogja végezni, ami az ő hatáskörébe tartozik. But what about doing something together in animating and guiding fraternity? De mi az, amit közösen kell tenniük a közösség buzdításában és irányításában? Because on various levels, mert különféle szinteken, each fraternity is animated and guided by a council and a minister who are elected by the professed according to the constitutions. Ez megint egy idézet, a különféle szinteken minden közösség egy olyan tanács és miniszter által van irányítva és vezetve, akik a fogadalmas testvérek által vannak megválasztva a konstitúció szerint. Linguistically, nyelvi értelemben, to animate means bring to life. A buzdítás azt jelenti, hogy életre hozni, ugye animálni. Give inspiration, encouragement. Lelkesítést, inspirációt, bátorítást adni. We are very much aware that we can give only what we have. Nagyon jól tudjuk, hogy csak olyasmit tudunk adni, amivel mi is rendelkezünk. So, in order to be able to bring life, inspiration and encouragement, tehát ahhoz, hogy életre hozzunk valamit, hogy bátorítsunk, hogy inspiráljunk, a council itself a tanácsnak saját magának needs to be alive, vivid, élőnek kell lennie, életteltelinek kell lennie, communicate well, jól kell kommunikálnia, have good interpersonal relations, jó személyes emberi kapcsolatokat kell ápolnia, be a small fraternity, egy kis önálló közösségnek kell lennie, and witness these fraternal relations to the others. És ezzel a közösségi léttel tanúságot kell adni a többieknek. Co-responsibility means a kölcsönös felelősség azt jelenti, that the council members are elected to a council first. Hogy a tanácstagokat elsősorban vagy elsőként a tanácsban választják. And then to a certain office in that council. És csak azután a különféle tisztségekhez vagy szolgálatokhoz. It means they are responsible for all the affairs that a council is dealing with. Ez azt jelenti, hogy minden ügyért kölcsönösen felelősek, amelyekkel a tanács foglalkozik. Not only for what is specifically entrusted to one of the offices. Nem csak azokért a feladatokért, amely az egyes tisztségekhez kapcsolódik. If a council is a small fraternity, ha egy tanács egy kis közösség, testvéri közösség, then it gets clearer how it should be done. Akkor már is tisztább az, hogy hogyan kell ezt csinálni. With care for other members of the council. A többi tanácstag iránt, vagy rá oda kell figyelni. Helping in carrying burdens of one another. Segíteni és törődni kell a másikkal. We all need support, wisdom, honest advice. Tanácsra, bölcsességre, őszinte tanácsadásra van szükségünk. Or even admonition sometimes. És időnként akár intésre is, megintésre is. And brothers and sisters we can rely on. És olyan testvérekre van szükségünk, akikre számítani lehet. And if we think of all the concrete responsibilities of one council, és hogyha egy tanács konkrét felelősségeire gondolunk, we become more aware of all this. Akkor jobban megértjük mindezt. Our general constitutions speak of firmly upholding the responsibility of the council to animate and guide the fraternity. Az általános konstitúcióink arról beszélnek, hogy szilárdan fenn kell tartani a kölcsönös felelősségét a tanácsnak, azért, hogy animálja és irányítsa a testvéri közösséget.
Even the minister is the primary responsible for the fraternity. Még akkor is, hogyha a miniszter az elsődleges felelőse a közösségért. I'm sure we all know how important it is to have a functioning local council. Azt hiszem, hogy mindannyian tudjuk, hogy milyen fontos a helyi testvéri közösségben betöltött funkció. Since local fraternity is the basic unit of the whole order and the visible sign of the church, the community of love. Mivel a helyi testvéri közösség az alapvető egysége az egész rendnek, és az egyház látható jele, a szeretet testvéri közössége. It is the place where we feel. Ez az a hely, ahol azt érezhetjük. In the most direct way. A legdirektebb, legközvetlenebb módon. If things are not functioning. Hogy itt érezzük meg először, hogyha a dolgok nem működnek. But the co-responsibility doesn't stop at the local level. De a kölcsönös felelősség nem áll meg, nem végződik a helyi testvéri közösségben. Since the OFS is an organic union of all Catholic fraternities scattered throughout the world. Mivel az FVR a minden katolikus közösségnek az organikus szerves egysége, amelyek a világszerte működnek. All other levels are az összes többi szint equally important for life of a local fraternity and for the entire order. Egyaránt fontos a helyi testvéri közösség és az egész rend számára. It's something like concentric circles that get wider with each higher level. Ez olyan úgy kell ezt elképzelni, mint hogyha ezek koncentrikus körök lennének, amelyek a felsőbb szinteken egyre szélesebb válnak. So, the life of a local fraternity, szóval a helyi testvéri közösség élete, and each of us in our vocation, és mi mindannyian a hivatásunkban, will also depend on how higher levels function. Ez mind függeni fog attól, hogy a felsőbb szintek miként működnek. In other words, másként fogalmazzak, the mission of the order, a rend küldetése, entrusted to us by the Holy Church, amelyet az Anyaszent Egyház szabott meg a számunkra, what the Church expects from us, amit az Egyház vár mi tőlünk, will depend on how each level functions. Attól fog függni, ahogyan az egyes szintek működnek. Therefore, we find the same requirement of co-responsibility. Ezért a kölcsönös felelősségnél mindig ugyanazt az elvárást találjuk. In our constitutions. A konstitúcióinkban. For the regional and national level as well. Mind a régiós, mind pedig az országos szinten. With the same role of the minister as the primary responsible on each of these levels. A miniszter felelőssége szerepe mindegyik szinten ugyanaz. The secular Franciscan order is divided into fraternities of various levels. A Ferences Világi Rend különféle szintű testvéri közösségekre van felosztva. Local, regional, national and international. Helyi, régiós, országos és nemzetközi szinten. Each one has its own moral personality in the church. Mindegyiknek megvan a maga erkölcsi személyisége az egyházban. These various fraternities are coordinated and united according to the norm of this rule and of the constitutions. Ezeket a különféle közösségeket a regula és a konstitúciók normája szerint kell koordinálni és irányítani. That's what our rule says. Ez az, amit a regulánk mond. This leads us to another topic. Ez egy másik témához vezet el minket. And that is subsidiarity. Ez pedig a szubszidiaritás elve. Sounds smart. Nagyon okosnak dolognak tűnik. Perhaps. Talán. But more than that, de ezen túl, sounds as a practical response to the requirements of the life in the OFS. De ez egy nagyon gyakorlatias megoldás a
közösségünk testvéri életének megéléséhez. This is how our constitutions define subsidiarity. A konstitúcióink a következőképpen fogalmazza meg a szubszidiaritást. The Council of Higher Levels should not do what can be adequately carried out by the local fraternities or by a council of lower level. Tehát a felsőbb szintű tanácsok nem végezhetik azt, amit megfelelő szinten el lehet látni a helyi közösségekben, vagy pedig valamelyik alsóbb szintű tanácsban is. They should respect and promote their vitality. Tiszteletben kell tartaniuk és előre kell mozdítaniuk az alsóbb szinteknek a vitalitását, hogy az ő tisztségeiket megfelelően be tudják tölteni, feladataikat megfelelően tudják látni. The local fraternities and councils concerned should commit themselves to carry out the decisions of the International Council and of the other councils of higher levels. A helyi közösségek és tanácsoknak el kell kötelezniük magukat, hogy betartsák a nemzetközi és az egyéb felső szintű tanácsok döntéseit. And to implement their programs, adapting them when necessary to their own situation. És végrehajtani az ő programjaikat, amennyiben szükséges a saját helyzetükhöz adaptálni azokat. It would mean that each level does what is in its scope. Ez azt jelenti, hogy mindegyik szint azt teszi, ami az ő szintjének megfelelő. National level will deal with questions of national importance. Az országos szint az országos jelentőségű feladatokat fogja végezni. It will have the sense for big picture and act according to that. Az átfogó képért felel, és ennek megfelelően működik. But it should not interfere with what regional level should do. De nem szabad abba beleavatkoznia, amit a régiós szintnek kellene csinálnia. It should offer help and advice. Segítséget kell nyújtania és tanácsot kell adnia. Strengthen regional level and its governing bodies. Meg kell erősíteni a régiós szintet és annak az irányító testületeit. So they could do their tasks better. Azért, hogy ők jobban el tudják végezni a feladataikat. Organization into regions is logical. A régiókra való szervezettség ez logikus dolog. Comes from the reality of life. Az élet realitását követi le, vagy onnan ered. Because the regional fraternity is the organic union of all the local fraternities existing in a territory or which can be integrated into natural unity, either by geographic proximity or by common problems and pastoral circumstances. Egy egyszerű mondat, elnézést. A régiós közösség a organikus szervezete a helyi testvéri közösségeknek, amely egy bizonyos területen működik, vagy amely valamilyen más természetes egységben rendeződik, akár földrajzi közösség, vagy közös problémák, vagy pastorális körülmények miatt. Regional level will reach a local fraternity better. A régiós szint könnyebben tudja elérni a helyi közösségeket. Also, local fraternities will communicate easier with someone that is closer to them. A régiós közösségek, vagy régiós tanácsok könnyebben kommunikálnak azokkal, akik közelebb vannak hozzájuk. And is closer to their problems. És közelebb is van a problémáikhoz. Also, there are some things that should be done, but by higher levels. De aztán vannak olyan dolgok is, amelyeket a felsőbb szinteken kell végezni. But there are certain things. De vannak olyan dolgok. But that need to be done by that very level. A certain level. Tehát, hogy minden szintnek megvan a maga feladatköre az adott szinthez kapcsolódóan. For example,
when a local council or local chapter needs to make a decision. Amikor egy helyi testvéri közösségnek vagy egy helyi káptalannak kell döntést hoznia. Nobody can do them instead of. Ezt soha nem teheti meg más helyettük. Instead of them. One of the most important decisions on local level is. Az egyik legfontosabb döntés a helyi szinten. Is who can enter the order or who can be professed. Az, hogy ki lehet tagja a közösségnek, ki tehet fogadalmat. In canonically established function in fraternity, a kánonilag megalakított funkciója a közösségnek, it is exclusively done by the local council. Tehát ezek alapján ez csak is a helyi tanács hozhat erről döntést. This is where we can see the logic and justifiability of this subsidiarity. Ez az a pont, ahol láthatjuk a szubszidiaritásnak az alátámaszthatóságát, vagy az indokoltságát. Because the local council, mert a helyi tanács, not regional or national, nem régiós és nem is országos, knows their aspirants and candidates the best. Aspirants and candidates. Tudja, vagy ismeri a legjobban a jelölteket. So we cannot tehát nem let some higher level or lower level for that matter. Nem, tehát ezt a döntést nem hagyhatjuk sem egy felső, sem pedig egy esetleg alsóbb szint számára. Just to take care of everything while the rest of us is just waiting for things to happen. Tehát, hogy nem hagyhatjuk más szinteknek azt, amit mi magunk megtehetnénk, és nem ülhetünk karbatett kézzel. We have to take our part of responsibility. Részesülnünk kell ebben a felelősségvállalásban. So what can be done so we can serve better in tehát mit our offices? Hogy jobban szolgálhassunk a funkcióinkban, a tisztségeinkben. I cannot give you some recipes. Nem adhatok számotokra recepteket, készrecepteket. But I can remind all of us on some general yet important points. De bizonyos általános, de mégis nagyon fontos pontokra felhívhatom a figyelmeteket. Not all of them, but some. De legalábbis néhány ilyen dologra. First would be love and obedience to the church. Az egyház iránti szeretet és engedelmesség. The church needs us and has expectations from us. Az egyház számít ránk és elvár tőlünk bizonyos dolgokat. These are written in our documents. Ezeket el lehet olvasni a különféle dokumentumainkban, alapiratainkban. So in order that we know what the church expects from us, tehát ahhoz, hogy tudjuk, hogy mit vár tőlünk az egyház, we should study these documents more often. Gyakrabban kellene tanulmányoznunk ezeket a dokumentumokat. That would be our rule, our constitutions and our ritual. A regula, a konstitúcióink és a szertartáskönyvünk. As most important. Ezek a legfontosabbak. Then I would mention love for our order and for all brothers and sisters that we are called to serve to. Aztán szeretnünk el a rendünket és minden olyan testvérünket, akiket szolgálni vagyunk hivatottak. Formation is also very important. A képzés is nagyon-nagyon fontos. Formation for the offices. A képzés a különféle tisztségekhez. Preparing for the offices. Felkészülés a tisztségekhez, tisztségviseléshez. And willingness to learn while being in the office. És egyfajta nyitottság a tanulásra, amikor már bizonyos tisztségeket betöltünk. Also learning about our vocation.
Aztán a hivatásunkról is tanulnunk kell. Nature and mission of the OFS. A Ferences Világi Rend természetéről és küldetéséről. So we can know where should we direct our serving. Hogy megtudhassuk, hogy merre kell irányítanunk a szolgálatunkat. All this requires our daily conversion. Mindez mindennapos megtérést követel meg tőlünk. And above all, és mindenek fölött sacramental and prayer life. Szentségi és ima életet. We should always seek God's will. Mindig Isten akaratát kell keresnünk. Especially in decisions that affect the order and its members. Különösen olyan döntéseket megelőzően, amelyek hatással vannak a rendre és a tagjaira. As Saint Francis says, ahogyan Szent Ferenc mondja, and after the Lord gave me brothers, no one showed me what I should do, but the Most High Himself revealed to me that I should live according to the form of the Holy Gospel. Idézet következik, és nem biztos, hogy pontos leszek, de hogy miután az Úr testvéreket adott nekem, senki nem mutatta meg, hogy mit kell tennem, csak maga a legföljebb való magasságos mutatta meg, hogy miként kell az evangéliumi életet élnem. Fraternal life is one of the basic points in living our vocation by the example of Saint Francis. A testvéri élet a legfontosabb, vagy a legalapvetőbb pontja annak, ahogyan a hivatásunkat, a Szent Ferenci hivatásunkat meg kell élnünk. It becomes more and more important. Egyre inkább fontossá válik. In these contemporary circumstances of life. Az életünk mostani körülményei között. Both for us personally, egyrészt személyesen a számunkra, and as an act of witnessing, és a tanúságtétel cselekedete szempontjából. In a world of alienation and loneliness. Az elidegenedés és a magányosság világában. In short, it is worth our effort. Nagyon röviden megéri az erőfeszítéseinket. And let's not forget és ne felejtsük el, hogyha if there is a wind against us, hogyha szembeszélben vagyunk, there is also Jesus saying, do not be afraid. Akkor is ott van Jézus, aki azt mondja, ne féljetek.